6. számú választókörzet, Újtelep. Mostoha körzet volt ez mostanáig, hiszen nagyon kevésszer volt olyan, hogy helyben, itt a körzetben lakó képviselte volna a körzet érdekeit. Most, akit ajánlok, Szegedi Lajost, azt hiszem, hogy itt a körzetben lakók közül mindenki ismeri, hiszen Lajos bátyám 45 éve lakik itt a körzetben, számtalan embernek adott vállalkozásában munkát, jól ismeri az itteni problémákat, és jól ismeri az itteni embereknek a helyzetét. Azt gondolom, hogy ő régi, rutinos, ugyanakkor az új, a kihívásoknak megfelelő ember, hiszen nem nézve a korát, mindig új és új megoldásokat keres minden problémára. Úgyhogy én azt gondolom, hogy megtisztelik őt a bizalmukkal, és rászavaznak a június 9-i választáson, azzal az Újtelep csak nyerhet. Hajrá, Lajos bátyám! Kedves balmadújvárosiak, kedves újtelepiek, bánlakosiak! Engedjék meg, hogy röviden bemutatkozzam. Szegedi Lajos vagyok, tőzsgyökeres balmadújvárosi. Itt születtem, itt élek ma is. Jelenleg nyugdíjas vagyok, de azért aktív életet élek. Mezőgazdasági tevékenységemet katonai évem után kezdtem és folytatom a mai napig. Szakmámat itt Balmadújvároson szereztem, vasesztergályosként. Családommal itt élek az Újtelep, Bánlak mesdjéjén, a Pokrauc Ferenc utcában. Közéleti tevékenységemet a rendszerváltás óta kezdtem és folytatom ma is. A város képviselőjeként az ezredforduló óta szolgáltam a közösséget. Azóta is figyelemmel kísérem a város gondjait, bajait, problémáit. Szeretném a tapasztalataimmal és elkötelezettségemmel ezután is a város érdekeit képviselni. Meggyőződésem, hogy egy olyan testületet kellene létrehozni, akik konstruktív alapon mindent elkövetve a város boldogulásáért dolgozzanak szívvel, lélekkel. Mi, lokálpatrióták valljuk, számunkra Balmadújváros a világ közepe. Köszönöm a figyelmüket, és remélem, hogy ebben a csapattal együtt közösen tehetünk sokat az újvárosiak jövőjéért.